Kedves testvérek, amikor elérkezünk egy ünnephez, vagy lezárunk egy ünnepnek a szakaszát, akkor sokszor tapasztalja azt az ember, hogy valahogy üressé válik. Hogy ott volt a ünnepet megelőző időszak, amikor még készül lázasan az ember arra, hogy mit vegyen ajándékba a szeretteinek, hol vásárolja meg, készül arra, hogy mi lesz az ünnepi menü, ezt kiagyalja, aztán megnéz, hogy hol tudja bevásárolni hozzá szükséges dolgokat. És ebben a forgatagban, ebben a sürgés forgásban az ember valahogy töltődik is, hiszen tudja, hogy mi lesz a célja, tudja azt, hogy együtt lesz a család, és ez a cél motiválja őt arra, hogy sürögjön, forogjon, tegyen, vegyen, vásároljon, nézze az akciókat. És mégis, amikor elérkezik az ünnep, akkor valahogy, amikor beteljesül ez a cél, hogy együtt a család, megvalósult, együtt voltunk, és utána pedig az ember valahogy üressé válik. Egy kicsit megnyugszik, egy kicsit lepihen, egy kicsit ijesztő is lehet számára az, hogy ott voltak ünnepek előtti sürgés, forgás, és utána hirtelen le kell állni. Hogy hirtelen az a cél beteljesült, és most nem tud mit kezdeni magával az ember. És az ember számára ez mintha ijesztő is lenne, hogy most mit kezdjen azzal a csöndjével. Mit kezdjen azzal a szituációval, hogy most nem tudok mit csinálni. Mert lezárultak az ünnepek, lezárultak a közös együttlétek. És akkor mit tud tenni az ember, hogy kitalál magának egy újabb célt? Ugye így vagyunk programozva, így vagyunk tervezve, hogy nem maga a cél fog nekünk örömet jelenteni, hanem a célhoz vezető út. És ha megnézzük, akkor amikor elérjük a célunkat, azt már lehet, hogy egy pillanatig örülünk neki, de valahogy a célhoz vezető utat, ha megnézzük, akkor ez sokkal hosszabb és sokkal tartósabb örömet idéz elő bennünk, mint maga a célnak a beteljesülése. Tehát ez nagyon jól ki van találva így az emberi természetünkbe, hogy maga az út az, ami boldoggá tesz bennünket. Hogy keresünk egy célt, utána meg mindent megteszünk azért, hogy azt a célt el tudjuk érni. Energiát fektetünk bele, tervezünk, stratégiákat állítunk föl, szervezünk, gondolkodunk rajta, és ez motiválja az embert. És amikor elértük a célunkat, akkor utána ki kell találnunk egy újabb célt, amit szintén meg akarunk valósítani. Mert ha az ember nem talál ki magának újabb és újabb célokat, akkor mi fog történni? Az ember megfásul, az ember élettelenné válik, megkeseredetté fog válni. De azzal, hogy újabb és újabb célokat találunk ki, és nem csak, hogy kitaláljuk ezeket a célokat, mert célokat kitalálni könnyű, hanem amikor erőfeszítéseket is teszünk, és energiát fektetünk abba, hogy azt a célt el is tudjuk érni, azt tesz bennünket boldoggá és motiváltá. Tehát valahogy így vagyunk programozva, hogy mindig legyenek céljaink, amiért energiát fektetünk bele. És amikor a célt elértünk, akkor mi fog történni? Maga ez a megbékélés, megpihenésnek az időszaka. És ebben a szituációban mi történik ebben a megbékélés, megpihenés időszakában, amikor az ember önmagába is tekint, akkor válik gyümölcsözővé nyilván ez az időszak, mert ekkor ezeket a belső folyamatainkat elkezdjük integrálni. Megnézzük azt, hogy ebben a cél elérésben nekünk milyen élményeink voltak, milyen sikereink voltak, milyen érzések születtek meg bennünk, kik segítettek engem, kik akadályoztak engem ahhoz, hogy azt el tudjam érni. És amikor az ember ezeket is szépen integrálja magába, összesíti magába, egyesíti magába, és egy egészet fog alkotni, ekkor jelenik meg az emberben egyfajta belső béke. Amíg csak ilyen keszekusza volt az egész, hogy tettem, vettem, ezt csináltam, azt csináltam, de utána kihagyom ezt a belső integrációs folyamatot, akkor ugyanúgy nem fogom megtapasztalni a belső békét. Mert ott lesz bennem egy belső zaklatottság, hogy ezeket összefűzzem. Vagy keresek neki esetleg értelmet. Például volt egy kudarc élményem, valamit nem sikerült úgy, ahogy szerettem volna, megnézem, hogy mi a kudarcnak az oka. És akkor ebből tudok tanulni, tudok rajta változtatni. És lesz egy értelme ennek a kudarcnak. Nem csak kesergek, hogy nem sikerült, hanem megtanulok belőle valami újat kihozni, változtatni rajta. Tehát így tapasztaljuk meg ezt a belső béke folyamatát, amikor megtanulunk integrálni, és amikor közben elértük a célunkat.
Tehát a béke az nem egy ilyen külső dolog, hogy körülöttem minden rendben van, hanem a béke pont azt jelenti magamba, hogy az egész folyamatot azt tudom integrálni magamba, és ezáltal tudok egy értelmet adni az egész folyamatnak. Értelmessé tudom tenni azt a keszekuszaságot, ami ott van bennem. És ettől tapasztalom meg magamba ezt a békét. Tehát a béke az, hogy tudok egy értelmet keresni azoknak a belső folyamataimnak, ami ott van bennem. És ezeket össze tudom fűzni. És nagyon szép, Rainer Maria Rilke, egy osztrák költő és gondolkodó is ezt írja, hogy élj a kérdésekkel. Talán egyszer majd észrevétlenül belenősz a válaszba. Ő is gyönyörűen leírja, hogy ott van az életünkben különféle folyamat, a folyamatok mit hoznak az életünkbe, különféle kérdéseket fognak szülni. A kérdések miért vannak? Azért, mert a kérdéseimre akarok választ találni. Vagyis próbálom az életemnek az eseményeinek, az életem körül lévő dolgainak, az életemben lévő érzéseimnek valami értelmet találni. Hogy az éppen miért jelenik meg. És ezeket megtanulom szépen értelmezni, akkor jelenik meg az életemben is a béke. Amikor elkezdek rajta gondolkodni, az miért is történt, keresek logikai összefüggéseket az eseményekbe, az érzéseimbe. És nagyon szép, ha megnézzük a mai evangéliumot, akkor a mai evangéliumban is valami hasonlóval találkozunk. Azt mondja az evangélium, hogy az ige testé lett és sátrat vert közöttünk, a görög szöveg így írja. Ugye nem csak, hogy testet öltött, hanem hogy sátrat vert közöttünk. És a görög szöveg a sokkal mélyebb értelmet ad az egésznek, mint maga a magyar fordítás, mert hogy nem csak megjelent, nem csak testet öltött közöttünk, mert megnézzük más vallásokat, megnézzük a római mitológiát, a görög mitológiát, akár egy egyiptomi kultúrát, akkor ott is találkozunk ezzel, hogy az isteneknek, amikor kedvek szottyant, akkor éppen testet öltöttek, és akkor megjelentek fizikailag az emberek között, tapintható formában. De mi volt a céljuk? A saját szórakoztatásuk. Nem az ember volt a központban, hanem saját maguk. Amikor olyan kedvük volt, megjelengettek, nem volt olyan kedvük, akkor éppen eltűntek az emberek életéből. A megtestesüléssel viszont Jézusnál mit látunk ebben a szentírási részben? Amikor azt írja János evangélista, hogy sátrat vert közöttünk, akkor az azt jelenti, hogy nem csak így megjelengetett Jézus, amikor éppen olyan kedve volt, vagy éppen unatkozott a mennyországba, hanem sátrat vert közöttünk, az azt jelenti, hogy tartósan jelen akart lenni az embernek az életébe. Ugye a sátorverés az azt jelenti, hogy lakóhelyet készített az emberek között saját magának. És ha lakóhelyet készített saját magának, az azt jelenti, hogy hosszú távba gondolkodott. Hosszú távig az emberekkel akart lenni. És ha megnézzük a Szentírást, akkor látjuk is azt, hogy nem Jézus akart eltávozni ebből a földi létből, Jézus az hosszú távra gondolkodott a földi léten, az egész életét itt akarta leírni. Ugyanúgy meg akart valószínű öregedni, mint az emberek többsége, ugyanúgy meg akarta tapasztalni ugyanazt, mint az emberek, csak ugye az emberiség közbeszólt, és azt mondták, hogy köszönjük, nem kell nekünk az Isten szeretete, ezért eltesszük őt láb alól. Tehát, hogy az emberek nem így gondolkodtak volna az akkori világba, akkor valószínű Jézus leélt volna egy teljes emberi életet itt közöttünk. Lehet, hogy 50, 60, 70, 80 éven keresztül itt élt volna a Földön. Csak az emberek nem bírták elviselni az Isten szeretetét, nem tudtak mit kezdeni az ingyenes szeretettel, nem tudtak mit kezdeni a megbocsájtással, amire Jézus is tanította őket, nem tudtak mit kezdeni azzal, hogy nem a vallási szokásokért él az ember, hanem azok eszközök arra, hogy az Istennel való kapcsolatunkat mélyebben tudjuk megélni. És ugye nem tudtak mit kezdeni a vallási szokásokhoz ragaszkodó emberek azzal, hogy a szeretet az alap, nem pedig a vallási szokások. A vallási szokás az mindig a szeretetnek a következményeképpen jelenik meg. Vagy abban segít bennünket, hogy még jobban meg tudjuk élni a szeretet kapcsolatainkat. És akkor ugye nem tudtak mit kezdeni ezzel, ezért eltették Jézus láb alól. Tehát Jézus, amikor testet öltött, akkor egy egész emberi életet akart velünk leélni. Teljesen az emberek között akart élni, csak az emberek ezt visszautasították, és eltették láb alól.
És ha megnézzük, akkor itt is megjelenik az emberbe, hogy valami értelmet keres ennek az egésznek, a magának a megtestesülésnek. Hogy vajon mi lehet az értelme a megtestesülésnek. Hiszen emberi ésszel fölfogva ilyen logikailag ellentmondásos. Hiszen az ember, amikor az Isten testet öltött, akkor mi volt a cél? Az emberek között éljen. Tudta azt, hogy majd szenvedni fog, nagyon jól tudta azt, hogy az emberek majd elutasítják őt, nagyon jól tudja, hogy ki fogják őt gúnyolni, nagyon jól tudta, hogy lesznek, akik majd ellene lesznek majd, és nem akarják elfogadni a tanítását. Ezeket mind-mind tudta az Isten, és ennek ellenére testet öltött. Hogy tudta azt, hogy sebeket fog kapni, nem csak fizikailag, hanem lelkileg is, tudja azt, hogy bántani fogják őt. És mégis az ember számára ez olyan érthetetlen dolog, hogyha az Isten ezeket úgy is előre tudja, akkor ezt miért vállalja be? Mert emberi fejjel, ha gondolkodunk, akkor mivel találkozunk, hogyha az ember tudja azt, hogy van egy olyan közeg, ahol nem csípik őt, nem kedvelik őt, tudja azt, hogy állandóan csak bántják, tudja azt, hogy állandóan csak kritizálják, tudja azt, hogy egy bizalmatlan közeg, nem bízik meg bennük, mert állandóan kibeszélik, meg hazugságokat, meg rágalmakat terjesztenek róla, akkor mit tesz az ember? Egy olyan közösségből menekülni fog. Nem fogja azt mondani, hogy jaj, de jó, hogy itt szenvedhetek minél többet, jaj, de jó, hogy itt milyen sokat bántanak engem. Ugye normális ember akkor menekül egy ilyen helyről, egy ilyen közegből, ahol tudja azt, hogy nincs biztonságban. Tudja azt, hogy nem őszinték vele. Tudja azt, hogy nem lehet megbízni bennük. És mégis ennek ellenére azzal találkozunk, hogy az Isten ezt mind bevállalja. Az Isten is ezt nagyon jól tudja, hogy bántani fogják, kigúnyolják őt, ellene lesznek majd. És ennek ellenére ott van benne ez a titokzatosság, hogy az ember elgondolkodik, hogy ennek ellenére akkor miért vállalja be ezt Isten. Ugye keresnénk rá valami értelmes magyarázatot, és nem tudunk. Emberi szemmel, emberi ésszel ez fölfoghatatlan, hogy az Isten azt miért vállalja be, amikor az ember nem így cselekedne. Mert az ember az menekül abból a közegből, ahol tudja azt, hogy bántani fogják. És az Isten meg mégis tudja ezt, és mégis eljön. Tehát, hogy vannak olyan kérdések az embernek az életében, keresi a választ, keres rá értelmet, és hogy egyszerűen nem találja meg. És akkor itt jön, hogy az emberben a bizalomnak a kérdése, hogy jó, akkor megbízunk az Istenbe, tudjuk az Istenbe, hogy milyen az Isten felénk, tudjuk azt, hogy az Isten hiába bántjuk meg, ennek ellenére közeledni fog hozzánk. A kérdés az, hogy mi vajon mennyire nyílunk meg erre a szeretetre. És épp ezért így karácsony ünnepén érdemes elgondolkodni, hogy hol van most jelen az életemben az Isten. Kiben vagy miben látom meg, milyen eseményekben látom meg az Isten, milyen kapcsolataimban, milyen fájdalmamban, milyen örömömben találkozhatom az Istennel. És ott legyen nekünk is egy ilyen célunk, ilyen állandó célunk, akár ilyen földi életre egy örök célunk, hogy állandóan haladok az Istennel való kapcsolatban. Ugye ez egy hosszú tartós cél, mert az Istennel való kapcsolatban nem tudunk megállni, aki nyitott az Istenre, ott mindig tapasztalni fog valami újat, valami pluszt, mert az Isten mindig fog adni valami újat és pluszt. Hogy ez motiváljon bennünket a célunk elérésébe, hogy még mélyebb kapcsolatba tudjunk kerülni az Istennel. Tehát amikor elérünk egy célt az Istennel való kapcsolatban, azt gondolnánk, hogy már az a vég, hogy az Isten már többet nem tud adni, és akkor az Isten még rátesz egy lapáttal, és még többet ad. Utána már azt gondolnák, hogy már többet nem tud adni, aztán még többet és még többet fog adni. Tehát az Isten nagyon jól tud bennünket motiválni, hogy haladni tudjunk azon az úton, amelyre meghívott bennünket. És ebben ugye gondolkodhatunk is közben, hogy ennek mi az értelme, az Istennek mi a terve az életemmel. Megnézzük Máriának az alakját, Mária is elgondolkodott az Isten szaváról. Ő is elkezdett kérdéseket föltenni, hogy hogyan lehet ez, hogy én leszek az Isten anyja. Ezért karácsony ünnepen bennünket is erre motiváljon, hogy legyenek ott céljaink, főleg az Istennel való kapcsolatunkban is legyenek ott céljaink, amit el szeretnénk érni, és hogy akkor tegyünk fel ezzel kapcsolatban nyugodtan kérdéseket az Istennek, hogy mi ennek a célja, mi ennek a feladata, mi a helyem ebben a világban, mi a helyem ebben az egészben, és ez az értelem kutatás, a kérdések föltevése pont abban fog bennünket segíteni, hogy ezáltal mi magunk is egy ilyen belső rendszert ki tudunk
föl tudunk állítani magunknak, hogy ezáltal, hogy integráljuk magunkba ezeket a szituációkat, a helyzeteket, megtapasztaljuk majd azt a békét, amely által az Isten vezetni fog bennünket, amely által megtapasztalhatjuk az Istennek a jelenlétét számunkra, és megtapasztalhatjuk azt, hogy ezen az úton, amelyen haladunk a célunk felé, az Isten sose fog bennünket magunkra hagyni, hanem mindvégig itt van mellünk.